jöttél, két karoddal ölelgettél, a szemembe felejtkeztél. Szerelmes vagyok. Dehogy! Rontás van rajtad. Igen, meg vagyok romolva. Te! Nem szégyeltél ilyenekről beszélni egy konyhaasszony előtt? El kellett mondjak Anna mindent. De azt is kérdezte, hogy is ismerkedtünk össze 2 éve Gyergyőszegen a halászaton. Ott láttalak meg legelőször, és aztán a szent pillantáson elveszett 2 szemben világon. Halálosan szerelmes lettem belé. Megéntetett, bájoló italtól. Nem felséges asszonyom, inkább észre sem vett. Annyi derék ifjú legény között, hogy is vettem meg a észre? Jó lóháti menyecske volt az én Annám. Aranyos, bársonyos törökmente, fején kócsak forgos süveg, nyerekkápáján bokolt vissza. Első szavam az volt hozzá, Anna, én téged feleségül kérlek. Béka! És én már nem is beszéltem vele soha egyetlen szót sem. Csak ha elérettem, azt mondtam neki, Anna, én téged feleségül kérlek. Bocsásson meg, felséged. Felséges fejedelem, hogy így szegényen és árván öltözetlen fogadtuk felségedet. Nem tudtad, hogy jövünk. De tudtam egészen bizonyosan. Egészen bizonyosan még én se tudtam. Én igen. Mi kell, kismadár? Te. Vagyok. Én meg vágyakozok. Szeretsz? Szeretsz? Miért? Hallani szeretnék. Vagy tovább írhass. Kinek írsz? Az Esztergomi érseknek. Az pápista, az én papom, miért írsz neki? Hogy ne féljen tőlem. Ha valaki fél tőled, csak írsz neki. Nekem mikor írsz? Tőled nem félek. Téged szeretem. A nő nem test. A nő Istennek embere. A nőnek Isten parancsából egy ura van, akit ő választ magának. Bátori Anna, mindenek előtt megkérdezlek, akarod-e ezt az embert itt uradnak és férjednek? Soha nem akartam és nem kívántam. Ennyi. Senki másé. Mit akartok itt felejjel? Ő felsége, Zsuzsanna principessa, fejedelem távollétében a fejedelmi jogok gubernátor. Ő felsége országgyűlés határozatából, és azt megerősítve, parancsot adott és hadat rendelt mellé, hogy ezt a feltelmes életű ocsmány boszorkányt, a Bátori Annát megfogassuk. Felséges úr, Istentől adott parancsunk, hogy az egyház mindörökké üldözze ezeket az oldókötő, rontó-bontó, bűvölő, bájoló, fertelmes boszorkányokat, és legjobban az egyet, aki szolgáival szerelmeskedésével úton útfélen folytatott paráznát. Vén bolond!